Üdvözlet! Én Somodi Zoltán vagyok. Én pedig Szamos Márton. Mindannyian elsőéves egyetemisták vagyunk. Én a Károli Gáspár Református Egyetemen, Én pedig a Bécsi Egyetemen. ez pedig itt a szülővárosunk, Eger. Mindkettőnket középiskolás korunk óta foglalkoztatnak a természettudományok, valamint a társadalomtudományok. Több közös kirándulást szerveztünk, többek között Olaszországba, Ausztriába és Lengyelországba. Ezeken az utakon számos különböző kultúrával és szokással, valamint sok érdekes emberrel ismerkedtünk. Bécs multikulturális adottságaiból kifolyólag nap mint nap találkozok és bepillantást nyerhetek más nemzetek gondolkodásmódjába és kultúrájába. Norvégiai utunk során szeretnénk összehasonlítani a közép-európai gondolkodásmódot az északival, valamint választ találni arra, hogy a Norvégiába szakadt magyar honfitársaink milyen lehetőségekkel bírhatnak a munkavállalás terén, valamint milyen nehézségekkel kell szembenézniük ebben a skandináv országban. Úgy gondoljuk, hogy eddig tapasztalatainkat és ismereteinket kiválóan tudnánk alkalmazni ezen a külföldi úton. Valamint remek lehetőség lenne újak szerzésére. Kérjük, szavazzanak nekünk bizalmat!